7 perc elmúlt, fél hét, kezdjük a ma estét az M1-en. Szeptember elején nagy népes nemzetközi eseménnyel kezdődik az őszi szezon a Kincsen Parkban. A háromnapos rendezvény a lovak mellett mindig az evésről is, meg a szórakozásról is szól. Lipcsei Betta jön a részletekkel. Jó estét kívánok, és köszöntöm is a stúdióba Pécsi Istvánt, a Kincsen Nemzeti Kft. Ügyvezető igazgatóját. Jó estét kívánok. Hát ahogy hallhattuk, nem csak az iskola kezdődik szeptemberben, hanem az őszi lóverseny szezon is. Méghozzá négy nagy fesztivál közül most lesz majd szeptember 7-től 9-ig az őszi. Így van, az őszi nemzetközi lóverseny és futraksó, és már a neve is mutatja, hogy ezen a hétvégén futjuk a legnagyobb nemzetközi versenyeinket, mind a három szakákban, agárügető és galopp szakákban egyaránt, és az idei esztendő attól is különleges, hogy hazánkban rendezik az amatőr hajtók Európa bajnokságát férfiak részére. Két évvel ezelőtt volt a világbajnokság, óriási nagy sikere volt, úgyhogy bízom benne, hogy ez is színesíteni fogja a programot, mert a kontinensről jönnek a legjobb amatőr hajtók, és mindig rendkívül színvonalas versenyeket produkálnak. Ez már pénteken az első napon el is kezdődik, akkor lesz az első két futam. Így van, szombaton pedig a további a másik három futamot fogjuk megrendezni. A tervek szerint 5 futamot tudunk számukra, hiszen 13 ország hajtói lesznek itt, és azt tudni kell, hogy nagyon nehéz 5 futamban 13 hasonló képességű lovat összerakni, éppen ezért nagyon különleges a sorsolásuk is ezeknek a versenyeknek, mert csomagokat sorsolnak a hajtók. Minden csomagban van favorit ló, esélyesebb ló, és esélytelenebb, és olyan közepes esélyű lovak egyaránt. Menjünk akkor időrendbe, tehát pénteken láthatjuk az amatőröket is, illetve agárversenyek is lesznek. Hát Dicsát és Buksi az év két nagy sztárja, minden versenyében megverte Dicsát az elmúlt egy évben Buksit, csak a derbiben nem. Most próbál visszavágni a nagy nemzetközi futamban, ami egyébként Larian Moverről kapta a nevét, aki 2010-ben második volt az angol agár derbiben, és minden idők legjobb magyar tréningből érkező angol agara volt, tehát agárversenyek és ügető futamok péntek este, szombaton pedig az ügetőké a főszerep, sok-sok nagy versennyel, és egy újabb veretlen lóval, Longines-nel a tervek szerint, aki nem egy nagy futamban fog starthoz állni, de a 10. győzelme után indul a 11. futására, és hát nagyon úgy tűnik, hogy a formáját látva tudja folytatni ezt egészen hihetetlen sorozatát. Szombaton lesz a Hungária díj is, és ha jól tudom, ott még magyar esélyes van. Két nagy nemzetközi futamunk közül a Hungária díjban vannak jobb magyar sanszok. Az elmúlt évek is azt mutatták, hogy ott a derbi nyerő, illetve a legjobb 3 éves azért labdába tud rúgni a nagyon erős külföldi konkurenciában. A másik nemzetközi futamban, a sprint versenyben, az 1800 méteres Marshall József emlékversenyen nem könnyű a magyar lovaknak a helyzete, hiszen remek lovak érkeznek külföldről, Németországból, Ausztriából, Szlovéniából, Szerbiából. Azt lehet mondani, hogy a régió szinte mindenki itt lesz, aki számít. Szombaton 14 órától kezdődnek a futamok, ha jól tudom. Mondjuk el, hogyha valaki szeretné azért a magyar lovaknak szorítani, akkor az hány óra környékén látogasson? Hát általában a nap közepén lesz valamikor ilyen 4 óra környékén majd a Hungária díj, és az utolsó futam lesz a tervek szerint a Marshall József emlékverseny, vagy fordítva. A lényeg az, hogy általában úgy van felépítve egy ilyen nemzetközi nap, hogy 2 órakor elkezdődnek a futamok, és a nap közepétől pedig egyre jobban erősödik a program, és a nap második felében vannak az igazán nagy kiemelt versenyek. Mondhatom, hogy vasárnap lesz talán az egyik fő nap, akkor rengeteg verseny lesz, tényleg a Imperial díj, Kincsem díj, Overdose díj, és sorolni is nehéz, hát, igen, a rengeteg verseny, de rengeteg magyar esélyessel is akár. Igen. Ott elképzelhető, hogy mind a három nagy nemzetközi versenyünket magyar ló nyeri. Leginkább az Overdose díjban van erre esély, hiszen startozál a veretlen Tour du Paris, 7-szer futott, 7-szer győzött, megnyerte a közelmúltban az év legnagyobb sprint versenyét, a Kozma Ferenc emlékversenyt, és én azt gondolom, hogy eddigi pályafutására koronát az Overdose díjra tudná föltenni, mert nagyon sokan hasonlítjuk Overdose-hoz, abban mindenképp hasonló a két lónak a pályafutása, hogy most már jó régóta veretlen, tavaly nyáron kezdte a karrierjét még 2 évesen, és azóta sorra nyeri a futamokat, de van egy másik nagyszerű ló is, aki egyre jobb és egyre erősebb, a derbi nyerő Esti Fény, aki ráadásul Magyarországon született, magyar trénere van, magyar lovasa van, tiszta magyar sikert értek el a derbiben, amire nagyon régen volt példa, és ő a nap végén majd a nemzetközi Kincsem díjban próbálja a szlovák, illetve a cseh ellenfeleket megverni, és amilyen jól mozgott most a Szent István díjban, én könnyen el tudom képzelni, hogy minimális javulással meg is tudja nyerni azt a nagyon komoly futamot. Ez 2400 méter, hogyha jól tudom. Hát ez a klasszikus távangolt elivéreknek, a derbit, illetve a Kincsem díjat futjuk erre a távra,
díjjal, és azt kell tudni a kincsemléről, hogy most jelentősen emeltük a díjazását, 12 millió forint. Egyértelműen ezzel a futammal az a cél, hogy visszalépjünk az európai lóverseny térképre. Az ügető esetében könnyebb a helyzet, mert ott már magával a versenydíjjal, amit fölemeltünk 9 millió forintra, elértük a Group 3-as színvonalat, amire nem volt még példa Magyarországon. Tehát ez az első nemzetközi besorolású versenyünk, amit ez már jegyez, lesz. Ez lesz majd szombaton, és vasárnap pedig a kincsemdíjat szeretnénk szintén előbb-utóbb felvinni majd erre a szintre. Látod, mennyire számít ez egyébként magánál a versenyzőknél, hogy milyen a díj. Nyilván ez egy óriási presztízs is a kincsembarkban versenyezni, és akár egy kincsemdíjat megnyerni. Nyilván valamilyen szempontból azért fontos, hogy milyen a díjazás. Hát mind a kettő, különösen a szereplőknek, a trénereknek és a zsokéknak, hiszen ők leginkább abból élnek. Természetesen a futtatónak sem mindegy, hogy egy kisebb díjazású verseny nyer, vagy egy nagyobbat. Én azt gondolom, hogy egy kincsemdíj esetében a presztízs az sokkal jelentősebb. Tehát ezt nagyon jól mondtad, a legfontosabb verseny a magyar derbi mellett. A magyar derbi az egy nagyobb brand, az egy ismertebb név, de szakmai szempontból a kincsemdíj az még nagyobb skalp, hiszen ott már a három évesek nem egymás között versenyeznek, hanem a legjobb négy éves és idősebb lovakkal. Azt nyugodtan elmondhatjuk, hogy az a legjobb hosszú távú ló a pályán, aki megnyeri a kincsemdíjat. Nemzetközileg is akkor egy nagyon izgalmas versenyeket láthatnak majd a kilátogatók. Természetesen rengeteg program lesz, azt említsük meg, hogy igaz a versenyek 2:00 és 1:30 kezdődnek vasárnap, már korábban 11 órától várják a kilátogatókat és rengeteg program. Hát mert mégis csak a gasztronómiának óriási jelentőség van, és nagyon sokan szeretnek ott ebédelni, és utána vágnak bele a lóversenybe, de az elmúlt évek tapasztalata azt mutatta, hogy már nem csak a hamburgerekért, meg a gasztro élményekért jönnek, hanem szerencsére a versenylovakért is. És hát nem véletlen, hogy azért ezeket a gasztrofesztiválokat nagyon színvonalas versenyekkel próbáljuk összetársítani, hogyha már kijön egy ilyen hatalmas tömeg tavasszal, 20 ezer ember volt a néhány nap alatt, ami egy óriási nagy szám szerintem ma Budapesten, vagy bárhol Magyarországon, és nagyon színvonalas versenyeket láttak. Tehát természetesen ilyenkor a legjobb lovakat, legjobb zsokékat, legjobb hajtókat akarjuk megmutatni nekik. Én azt gondolom, hogy nagyon fontos, hogy családi program is lehet belőle, és a gyerekek ott találnak maguknak hőst, akik talán kedvelnek, esetleg ők is kacérkodnak majd a lóversenyben, akár kijárással, akár versenyzés szinten, de nyilván nem áll meg itt az őszi szezon, hiszen készültök még egy nagy dobással októberben. Mi lesz ez? Igen, az Oktoberfest szeptember végén, de hát tudjuk, hogy Münchenben is már szeptemberben ez elkezdődik. A tavalyi évben volt az első kísérlet, most kicsit változtattunk a tematikán, leültünk a német szervezőkkel, és teljesen egyértelmű a cél, nagyon-nagyon szeretnénk hasonlítani a nagy müncheni Oktoberfestre, különösen azért, mert azt kevesen tudják már, hogy amikor elindult az 1800-as évek elején ez a jelen pillanatban a világ legnagyobb fesztiválja, akkor szorosan a lóversennyel együtt rakták még össze a programot, és itt Magyarországon most visszataláltak a gyökerekhez, úgyhogy szeptemberben lesz még egy nagy eseményünk, és hát onnantól kezdve pedig hát rákoncentrálunk az év legnagyobb durranására, majd az ügető szilveszterre. Addig biztos, hogy beszélgetünk még. Pécs Istvánnak köszönöm szépen, és szeptember 7-ére, 8-ára, 9-ére sok sikert kívánok. Köszönjük szépen, várunk mindenkit szeretettel.